Sok olyan érdekes dolgot meg tudnak például tanulni, amit az életben nem biztos. Ez egy jó kis szakma. Nagyon jó, összeszokott csapat vagyunk. Vannak más szakmák is, de ez azért jobb. Én szerintem ebbe születtem, otthon is család, és így ez tetszett meg. Egyáltalán nem bántam meg, és nekem nagyon tetszik ez a szakma. A Kossuth Zsuzsanna szakképzőiskolában folyamatosan várjuk régi és új szakmáinkra jelentkezéseteket. Az évek óta oktatott villanyszerelő, kőműves, eladó szakmák mellett cukrász, pincér, pék, húsipari termékgyártó és még sok egyéb szakmai képesítés megszerezhető nálunk. Ezek közül több hiány szakmának minősül, melyet havi ösztöndíjjal tudunk támogatni különböző formában. Egyedülálló módon 3D, 4D oktatás technológiát alkalmazunk a képzésekben. Szakmai gyakorlat során a tanműhelyi képzés mellett külső helyszíneken színvonalas munkát végezhetsz. Több olyan partnerünk van, aki az ott töltött szakmai gyakorlat után azonnali, biztos állásajánlatot ad számodra. Miért választottad ezt az iskolát és ezt a szakmát? Volt valami indoka ennek? Hát tetszett is ez a szakma, meg ebbe szeretnék elhelyezkedni. Miért ajánlanád másoknak ezt a szakmát például? Egy jó fizető szakma, sok helyen keresik ezt a szakmát. Miket csináltatok, miket tanultál ebben az egy évben? Hát elég sok mindent, az áruszállítást még nem nagyon, de viszont zsalukészítésről többet tanultunk, kellett volna lehet. Miért ajánlanád például ezt a szakot? Szerinted miért jó tanulni ebben az iskolában ezt a szakot? Odafigyelnek a diákokra, gyakorlatoktató is jó, ki lehet vele jönni, sok mindent lehet vele tanulni. Látom, hogy te vagy a pénztáros a szakorvosi rendelőintézetben. Itt milyen dolgozni, mit tudsz erről mondani? Hát jó, sok a vásárló, pörgés van, amúgy mint a suliba, ugye 45 perces pihenőkkel, és 10 percet keményen dolgoznak. Igen, itt többen vannak azért. Szeletelőgépet használjuk, az sokat, akkor kasszázunk, pénztárazunk, kávét főzünk sokat, meleg szendvics sütő, árufeltöltés, átvétel, megrendelés. És milyen gyakorlati helyeken, milyen tapasztalatokat szerezhettetek már ez alatt az egy év alatt? Most ez az első itt a Rétesházba, és augusztusban megyünk a lazítóligetbe. Te tudtad, hogy ezt szeretnél lenni? Amikor 8-ban volt évvége, akkor döntöttem el, hogy pincér akarok lenni, mert ez elegáns szakma. Milyen az elmélet és itt a gyakorlat? Mennyire tudjátok itt hasznosítani a tanultakat? Nagyon jól, amit megtanulunk elméletben, azt itt a Lajos bácsival átvesszük, és ugyanúgy megcsináljuk gyakorlatban is. Miért választottad ezt a szakmát? Hát tetszik is, meg hát ugye a kézügyesség is számít, és hát elvileg jó kézügyességem van, és hát azért is, meg hát szeretek sütni is. Milyen gyakorlataid vannak? Hát most már egyre ügyesebben megy minden. Hol tudsz gyakorlatot szerezni ehhez? Hernádonnak, ahol lakom, ott van három bolton a testvéremnek, és én ott fogok majd elhelyezkedni. Ha hozzánk jössz tanulni, akár Törökországba, Németországba és Európa más országaiba is eljuthatsz nemzetközi kapcsolatrendszerünknek köszönhetően. Továbbra is várjuk azok jelentkezését, akik érettségit szeretnének tenni szakközépiskolai képzésünk keretében. Ha már elmúltál 15, de eddig a tanulás kudarcélményt jelentett, keres minket. Köznevelési hitprogramok keretében különböző részszakképesítést szerezhetsz. Ha úgy érzed, kedvet kaptál vagy érdekelnek a részletek, keresd weboldalunkat a www.kzsdabas.hu oldalt, vagy gyere el hozzánk személyesen. Tabas, József Attila utca 107, telefon 0629 560 670.